Sziasztok, én Gabesz vagyok. Én pedig Sanya. Több mint 40 éve vagyunk együtt. 45? Volt már vitánk, büntettük egymást csenddel. Volt rengeteg félreértés közöttünk, sajnos fájdalom is, de volt rengeteg szeretet. De a legfontosabb, sosem hagytuk abba, hogy tanuljunk. Egymásról, magunkról és a szeretetről. A sérelmekről, a megbocsátásról, a kötődésről, és arról is, hogyan lehet újra egymásra találni. Ezen a csatornán tabuk nélkül beszélünk a párkapcsolat valódi mélységeiről. Ha volt már olyan, hogy szerettétek egymást, de mégsem értettétek, Akkor jó helyen jártok. nem vagyunk tökéletesek. Tényleg? Nem, Nem. tényleg nem. De őszinték vagyunk, és segíteni szeretnénk.